Beszéljünk mikrofonban, hogy a felvétel jól sikerüljön. Sziasztok, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek a mai beszélgetésre. És Varga Balázs Szovjettel fogunk most beszélgetni a Periszkóp Rádióról. Alapvetően az aktualitását a dolognak az adja, nem csak az, hogy itt vagyunk Pécsen, hanem az is, hogy most lesz 19 éves, és május 16-án egy egész napos rendezvénnyel fogja a rádió megünnepelni a születésnapját. Ez az egyik, a másik pedig az, hogy ráadásul tervben van az, hogy esetleg a rádió visszatérjen FM-re. Úgyhogy, de szerintem akkor kb. Menjünk vissza egy 20 évet. És akkor először is talán kezdjük azzal, hogy neked, te hogyan csatlakoztál a Periszkóphoz, illetve az alakulása környékén te mit csináltál? 2007-ben csatlakoztam, azt hiszem, akkor már egy éve működött a rádió, de voltak mindenféle elődök itt Pécsen, a GFM és a Publikum rádió. Ők is közösségi rádiók voltak, de talán a Periszkóp volt, aki úgy nagyon sok embert tömörített. Szerintem 2008-9 körül úgy nagyjából 50-en voltunk így műsorkészítők. És akkor ez zene, szöveg? Igen, voltak mindenféle műsor, voltak beszélgetős műsorok, volt, aki verset olvasott föl, de főleg zenei műsorok domináltak. Meg hát nem tudom, igazából eseményeket szerveztünk, volt egy csomó rendezvényünk, ami népszerű volt. Szerintem lehet, hogy nagyobb volt a közösségi elérése a dolgoknak, mint az éterben, vagy mint az interneten. És mi az, amit te hogyan definiálnád azt, hogy közösségi rádió? Legalábbis tőlünk egy csomószor szokták kérdezni azt, hogy igazából ez alatt mi mit értünk. Hogyan definiálnád te a Periszkópnak a közösségi mi voltát? Hát nem volt egy határozott zenei stílus, ami köré gyűltek az emberek, hanem mindenféle ember tömörített, és volt interakció így a különböző, teljesen különböző emberek és nem tudom, főleg baráti társaságai között, akik bejártak a rádióba, meg eljöttek eseményekre. Úgyhogy hát szó szerint definiálnám, hogy igazából egy közösség, ami műsorkészítőkből áll, meg hát a közönségből, ami annyira nem volt lekövethető, ugye a netes adást azt nagyjából lehetett mérni, hányan hallgatják, de az étereset azt nem. De a Balázs akkor programozott egy ilyen fake programot, amivel étervatt lehallgatónak hívtuk. Ó, és ez hogy működött? Na, erről mesélje. Ez egy ilyen akkor most itt leakadtunk. Ez egy random számot generált a műsorkészítőknek, hogy hányan hallgatják őt éppen, és akkor ez megjelent egy képernyőn, és akkor vagy önbizalmat adod, vagy nem. És ezt ő manuálisan is tudta különben kezelni, tehát hogyha neki éppen aktuálisan nem tetszett, amikor lentebb tudta húzni föntem? Igen, ezt távolról kezelte néha, amikor ilyen önbizalomhiányos műsorkészítők voltak, akkor nagyon sok hallgató volt. Ez jó, ez nekünk még nem jutott eszünkbe. Nagyszerű, és oké, és tehát itt arról van szó, hogy körülbelül egy 50 fő, és akkor egy picit ezt a közösségi részét, ezt még így... Volt-e valamilyen ilyen közös platform, küldetés, vagy bármi olyasmi, amiben így közösen így megállapodhatok, hogy ez számotokra ez a Periszkóp, mint rádió, vagy mint hely, vagy ami így összetartja az egészen? Igen, amúgy volt a Kovács Balázs, aki XRC néven akkoriban már szerintem egy csomó ilyen ultrahangos eseményt lehozott ide Pécsre. Ő kísérleti zenékkel pörög, és amúgy később megalapította itt az Elektronikus Zenei és Média Művészeti Kart. És akkor volt ennek egy ilyen irányvonala, hogy azért így bevonzotta azokat az embereket, akiket érdekelt az elektronikus zene, de ez nagyjából szerintem így a műsorkészítők fele volt, mert népzenével is pörögtek, meg tényleg ilyen versfelolvasó dolgok, meg hát a helyi lemezlovasok is, akiknek voltak lemezeik, meg szoktak bulikat csinálni, szerintem ugyanúgy, mint a Tilosba, ők akkor így hetente mindig prezentálták vagy az új lemezeket, vagy éppen az aktuális agymenéseiket. Nagyjából a szervező elve ez volt, meg sok mindenki akkor még ilyen pörgő parti élet volt, és
voltak eseménysorozatok is, amik így összekapcsolták a rádiót. Ezek hol voltak? Akkoriban én a Kino Caféba szerveztem bulikat, de a Rákban nagyon sok volt. Ezek már úgy nincsenek. Ez már nincs. Igen, meg a tévétoronyba is, illetve voltak nagy szabadtéri bulik, Remeteréten volt egy ilyen nagyon sok évig tartó eseménysorozat, meg most is van egy hely, azt hiszem lehet, hogy Sárkánybarlang néven fut, akkor is a Santa Maria volt, és akkor ott is voltak ilyen bulik. Szóval volt rengeteg ilyen spot, ami most annyira nincs. Aha, és akkor erre ilyen több százas, akár több ezres tömeg mentem? Hát én úgy emlékszem, hogy a Rákos bulikba ott azért így standard ilyen 300 ember hétvégén megjelent. Ez most szerintem így abszolút nincsen már. Vagy így nem lehet számítani a közönségre. Nyilván akkor kiegészültek ezek ugyanúgy tilosos fellépőkkel is, de ugyanúgy külföldiekkel is, mert akkor még úgy be lehetett hozni a jegyárból ezeket a fellépőket, és akkor izgalmas volt mindenkinek, hogy van valami külföldi vagy budapesti ilyen tilosos zenélő ember, és akkor jöttek az emberek. Mi volt a műsorrendnek a szervező elve, vagy azt így teljesen egy ilyen, ilyen folyamat volt, és szépen lassan kialakult, vagy volt-e valamilyen szerkesztési elv, hogy nem tudom, mint délelőtt vagy reggel beszélgetős műsor, délben zene? Volt, igen. Délelőtt nagyon kevesen voltak, akik aktívak voltak, és akkor nagyon sok konzervműsor ment, amik főleg vagy külföldön élők küldtek, vagy Pécsről elszármazottak, és akkor kora délutántól indult meg igazából ilyen nagyon késő estig éjszakáig az élő műsorkészítés. Nem volt szervező, egy ilyen open call volt elérhető szerintem ilyen fizikailag is, plakátokon, meg a weblapunkon is, és akkor bárki jöhetett a műsorával. Igazából nem volt ennek egy ilyen határozott kuratóriuma, még arra se figyeltünk szerintem, hogy egy zenei műfajon belül ne legyen két ugyanolyan műsor. Igazából teljesen szabadon szerveződött. Aki egy kicsit volt valami exhibicionista hajlam, az jött és műsort készített. Mennyire alakult át a maga... Ez helyileg hol volt különben? Először az Apáca utcában volt egy ilyen több civil szervezetet is tömörítő épületben, onnan egy nyugdíjas klub kiutált minket, mert hogy bevittük a bicikliket az épületbe. De ezt akartam kérdezni, tehát akkor nem a zene miatt, hanem a kerékpárok miatt? Így van. És akkor utána költöztünk el a régi közelítés galéria helyére, ami itt volt a belvárosban a Jókai tér alatt. Szerintem ott volt a legilyen pezsgőbb élet, mert volt egy kis galéria, ahol kiállításokat is szerveztünk. És akkor ez egy ilyen pince galéria volt, és egy pici stúdió, meg koncertek is voltak gyakran. Az volt a második hely, és utána még volt egy ilyen lefutó időszak, amikor a Király utcában egy ilyen, azt hiszem 1 vagy 2 éves projekttel kaptunk egy helyet, de az... tényleg a Kantabárban is volt valóban. Az pedig most a Pécsi Kávé néven futó helynek a pincébe volt. Tehát inkább ilyen pincelakók voltunk mindig. Úgyhogy az volt az utolsó állomás, és most amúgy az egyetemen szintén egy alaksorban van az egész rádió szett, és próbálják újraéleszteni, illetve újra is élesztették most az elektronikus zenei szakos hallgatók. Úgyhogy pont te is mondtad, hogy most van egy ilyen frekvenciás törekvés, nálunk meg egy ilyen újra alakuló kezdeményezés van, aminek jövő héten lesz egy ilyen eseménye. Most nagyon sok mindent mondtál, amiről eszembe jutottak dolgok. Az egyik az, hogy ezek a helyszínek, ezek mennyire voltak rádiónk, vagy mennyire volt rádió, és mennyire alakult át ez utána egy ilyen buli helyszínné, vagy hányan költöztek be például mondjuk a rádióba is éltek ott? Ez egy nagyon jogos kérdés. Ezt nem tudom, hogy ezt honnan vettem, hogy ilyen létezik. Volt, aki ott lakott konkrétan. Két ember is volt. Vadás Csabáról mindenképpen szeretnék megemlékezni, mert ő már nincs közöttünk, és ő nem, sajnos már nem. Úgyhogy Csabi volt az, aki beköltözött, és nagyon nehezen lehetett. Később az egyetemre is beköltözött, az lett az egész történetnek a vége, de ugyanúgy a Steiner Krisztián is szerintem nagyon sokat volt benne, ő még most is egy ilyen aktív parti látogató,
jelenség itt Pécsen, de így igen, ez teljesen vicces, hogy ezt feldobtad, mert ez probléma volt, hogy ne aludjunk benne a rádióban, ne legyen egy ilyen hippiszállás, úgyhogy ez azért megnehezítette a dolgokat. És nektek ez hogyan sikerült különben így a közösségen és a rádión belül ezt elintézni, hogy ebből ne legyen feszültség? Tehát, hogy általában pont azok az arcok szoktak így egy picit beköltözni, akiket amúgy mindenki szeret, vagy éppen olyan élethelyzetben van, hogy azt mondja, hogy csak 2 napra a cuccaival ott aludhat, és akkor egy fél év után jön ez, hogy lehet, hogy nem kellene. Hát Balázs egy nagyon ilyen elfogadó és toleráns személyiség, igen, és ő ezt így szerintem ilyen személyes megbeszélésekkel próbálta ösztönözni, és nem túl agresszíven az embereket, hogy akkor ezt úgy nem kéne. És akkor ennek volt ilyen szerintem több hónapos lefutása, hogy akkor jó, akkor nincs benne éjszakánként ez az ember, meg hát valahogy ilyen műsorügyeletesekkel próbáltuk szabályozni a rendet. Tehát volt 3 ügyeletesünk, és akkor ők ilyen időbeosztás alapján kaptak ilyen minimális juttatást, és ők koordinálták a többieket. Na, és akkor szerintem egy tök jó, izgalmas részhez érkeztünk. Ugye, hogy akkor voltak munkatársak, akik pénzt kaptak. Gondolom, ez a technikai felügyelet, ez mindenképpen kellett, egy stúdiófelügyelet. Igen. Gondolom, pénzügy, iroda, tehát akik az ügyeket intézték. Honnan volt erre pénzetek? Hát elsősorban NK-os támogatásokból, és hát ők a technikai felügyeletet látták el, az Egyesület, aki működtette a rádiót, ő igazából a Balázs egy személybe intézte ezeket a dolgokat. Persze nekünk is lett volna lehetőségünk, de senki nem akart ilyen plusz feladatokat vállalni, és nagyon sokáig 3 ügyeletessel működtünk, ha jól emlékszem, az egyik a Hizsnyik Dénes volt, a másik a Gáspár Kornél, aki amúgy Radák Gábor, és ő az újlátásmód fúziós Gábor, és én, és akkor így 3-an osztottuk be az időt, hogy ránéztünk az emberekre mindig, meg ha technikai problémájuk volt, akkor lehetett minket hívni telefonon, hogyha épp nem voltunk ott. Úgyhogy nagyjából csak tényleg a technikai felügyelet része volt, ami ilyen juttatásokért cserében, és jelenlét volt az elvárás. Hogy nézett ki technikailag a rádión? Tehát milyen technikai felszerelésetek volt magában a stúdióban, illetve aztán ebből hogyan lett FM? Hát volt szerintem igazából mindenféle hanghordozó lejátszására alkalmas eszközünk, DJ lemezjátszók, meg volt egy nagyon szép analóg kompresszorunk is, úgyhogy iMac-eket használtunk, volt egy gép, ami rögzítette a műsorokat, meg volt egy, ami arra szolgált, hogy lehessen bárkinek digitálisan is bejátszani a felvételeket, vagy zenéket. Úgyhogy technikailag azért így Balázs szerintem egy csomó mindent belerakott magától, meg az Egyesület is beleadott dolgokat, meg volt ilyen kitelepülős hangcuccunk is, amivel úgy lehetett azért ilyen aktív hangfalak, meg mikrofonok, szóval volt egy ilyen kis szettünk, ami amúgy valószínűleg nem egy ilyen komoly dolog volt, de arra pont elég volt, hogy nem tudom, tudjunk bárhol esetleg egy ilyen beszélgetést levezényelni, vagy ilyen pici eseményeket kihangosítani. Úgyhogy ez volt nagyjából az eszközpark. Hol volt az antenna? Illetve oda hogyan jutottátok el a jelet? Ez... Vagy a pincében volt az is? Nem. Ez az Apáca utcában, ahol amúgy a Balázs lakott is, ott a padláson volt ez a rádióadó, és szerintem nagyjából ott volt végig. Azt hiszem egyszer valahova elvittük még ezt az adót,
de akkor volt ez, hogy bemérte az akkori NMHH a sugárzásunkat, amire én úgy emlékszem, hogy 0,1 wattra voltunk engedélyeztetve, de mi megpróbáltuk azért a maximumot kihozni ebből. Jó, mondjuk ez meglep. Igen. És akkor azt hiszem, hogy az adó 3 vagy 5 wattot tudott, és akkor a mérőkocsi már rögtön jött is le, és itt bemért minket, és ez már így a vége fele volt szerintem az ilyen éteres korszaknak, hogy próbáltuk azért tényleg, mert amúgy ez a 0,1 watt az nagyon kevés volt. Tehát a belvárosba lehetett nagyjából egy 1,5 kilométeres sugarú körbe fogni az adást. Mert arra kaptatok engedélyt az NMHH-tól. Igen, ezt nem tudom, hogy mi alapján történt ez az engedély. Hát ezeket általában így írják ki, hogy bizonyos frekvencián, és hozzáírják azt, hogy hány főt lehet elérni. Nekünk is úgy van, hogy a tilosnál, hogy a különböző irányokban más erősséggel szórunk, mert hogy úgy lehet azt a nem tudom milyen alakú területet lefedni, hogy annyi embert érjen el. Bőven többet tudnánk mi is, persze. Hát mi ezt próbálkoztunk is ezzel a dologgal, de elért minket a hatóság. Ezt akartam mondani, néha elromlik ez az eszköz. Igen. Jó, és tehát akkor gyakorlatilag mettől meddig volt az FM sugárzás? Én úgy emlékszem, hogy akkor szűnt meg, amikor az ORTT is megszűnt. Tehát ez jó kérdés, hogy mikor volt. Ez nem szűnt meg, csak átalakult. Hát akkor jött létre szerintem nem is tudom, valami más hatóság jött létre. Igen, de nincs már ORTT. Azt szerintem akkor váltott ez a dolog. Én úgy emlékszem, hogy ez valamikor 2010 vagy 2010 után történt ez a dolog. De már nem vagyok benne biztos. Volt-e különben nektek a adásokkal kapcsolatosan bármiféle ilyen ügyetek, feljelentések, balhék, időszaki vagy hosszabb lekapcsolások? Volt. Egyszer azt hiszem, hogy pont egy automata műsor reggel Gangsta Zoli számot rakott be, és akkor emiatt kaptunk nagyon, nagyon sok büntetést, és utána jött az idő, volt egy ilyen időszak, hogy... mert hogy csúnya beszéd volt benne. Így van. Igen, és utána emlékszem, hogy volt egy nagyon rövid időszak, mert azért párhuzamosan működött egy másik rádió is, amit a Peták Péterék Istenkúton működtettek, és emlékszem, hogy oda is mentünk rádiózni, és ott mindig írták a számlistákat. És nálunk ez soha nem volt valami miatt, ezt a Balázs valahogy megoldotta, hogy logfájlokból szedte ki a számítógép ezeket a dolgokat, de úgy volt, hogy időben akkor mi is vezessük. Aztán nem lett belőle, hál' Istennek semmi, viszont ez határozottan emlékszek, hogy ez a Gangsta Zolis ilyen büntetés, ez volt talán az egyetlen ilyen de létező dolog. Tehát valaki meghallgatta a hatóságoktól, ami amúgy tök jól esett. Igen, egy kicsit élvezte a Balázs ezeket a helyzeteket, ez a helyzet. Különben ez most úgy zajlik, hogy a hatóság így véletlenszerűen kiválaszt egy adott hetet, és meg egy adott rádiót, és akkor azt mondja, hogy akkor most minden műsort végighallgatok. Tehát ott emberek így fogják, és akkor így végighallgatják, és nézik stopperrel, például nálunk az, hogy most hány százaléka a zene, és hány százaléka a szöveg. Ugye ez az egyik, amire minket szoktak büntetni. És akkor nagyon vicces különben, mert lehet látni azt, hogy mi volt az a műsor, amit egyáltalán nem hallgattak végig, mert nem bírták. Például a kínai műsor ilyen volt, mert hogy az elején beszéltek, és beírták, hogy 100% szöveg, de nagyon kevés volt azon a héten a szöveg abban a műsorban. Tehát ezt valahogy kikapcsolták és odaírták. De nagyon, tényleg különben a hatósági levelezés és azoknak a leírásai, azok nagyon viccesek. Igen, nekem is még van emlékem erről a barangós történetről nálatok. Na, mesélj! Igen, akkoriban azért ő egy ilyen, vagy hát nem tudom, most is jelentős személyisége volt így a punk életnek, és ott volt műsoruk,
már nem is tudom mi volt, melyik műsorban hangzott el ez a keresztényes történet, és akkor abból emlékszem, hogy nagyon nagy balhé volt nálatok. Nem tudom, hogy te akkor ezt lekövette, de... Hát mint hallgató persze, hogy nem. Pont most kerültek elő különben ilyen képek arról a tüntetésről, és de megdöbbentő volt az, hogy akkor ezt így nagyon durva, ilyen félelmetes tüntetésnek éltük meg. És elolvastam ezeket a plakátokat, amikkel jöttek a tüntetők, és ilyenek voltak rajta, hogy tilos rádió kus. És ez volt a ezek voltak a szavak, amiket használtak. Most akkor vegyük hozzá, hogy mondjuk most így 25-ben hol tart mondjuk a közbeszéd, és hogy milyen szavakat engednek meg magunknak politikusok, vagy bárki. Úgyhogy ez egy nagyon szép ilyen kis korkép. Hát a kus az lehet, hogy a barangó miatt volt amúgy. Mert hogy? A zenekarnak Ja, nem. Idáig szerintem nem mentek. Jó, és akkor elérkeztünk oda, hogy gyakorlatilag elfogyott a pénz, és akkor az FM az így ért véget, vagy annak mi lett a sorsa, vagy egyszerűen csak magát a frekvenciát nem írta ki többet az NMHH? Igen, akkor volt ez a váltás, hogy szerintem nem lehetett már pályázni, azt hiszem, hogy analóg frekire. Akkor neten folytatódott ugye a műsorszórás, és az úgy nem az igazi volt, bár én nem tudom, hogy soha nem tudtunk ezzel kapcsolatban ilyen tényeket, hogy hányan hallgatták, de mindenki azt gondolta szerintem akkor, hogy egy rádió azért rádió, mert hogy van analóg sugárzása. És akkor egy ilyen netrádió az szerintem teljesen más kontextusba helyezte az addig FM-en is sugárzó rádiót. És valószínűleg ez is, meg így a zene, meg médiafogyasztási szokások vittek oda, hogy ugye szétszélett a társaság. Hát akkor azért az még nem volt. Tehát 2010-ben járunk, ugye 11-2 környékén? Körülbelül igen. Ugye? Vagy nem tudom, Levi, te emlékszel arra, hogy mikor volt a Király utcás stúdió, ami utoljára volt? Hát az ilyen 12 környékén szerintem. Mert még a város adott így üres üzlethelyiségeket, hogy be lehetett tölteni tartalommal, kiállítótér, galéria, stb. És akkor ebből lett az egyik a Periszkóp. De a Kantabár az szerintem már 2010-11 körül, mert 10-ben még volt a közelítés, tehát 11 lehetett a Kanta, és akkor utána egy fél évig voltunk itt a Királyba talán. De az nem volt jelentős. Ami a rádiónak a legjelentősebb dolog, voltak konferenciák is, amit a Periszkóp és a Közege szervezet, és az ORTT, a Majtényi, meg ezekkel volt a Csontvári Múzeum, vagy Dante Café, akkor még működött, és ott volt valami médiakonferencia, emlékeim szerint, meg a legillusztrálisabb látogatónk, akkor még nem is tudom, milyen párt színeiben politizált a Karigeri, ő volt az egyik látogató, és Vadás Csaba interjú volt meg Karácsony Gergelyt. Az nagyon vicces. Na, akkor ezt meséljétek el, Lici. Hát Csabiról annyit lehet tudni, hogy ő alapvetően így sokat volt rádiós múltja, és ő neki egy ilyen fixa ideája volt, hogy ő adományokat gyűjt a rádiónak, de ezt a tudtunk nélkül. És rengeteg levelezést találtunk az ő postafiókjába, ami nagyon rossz helyesírással, mindenféle a banktól elkezdve a pékségekig írt mindenkinek, hogy hát ő szeretne apró süteményt, meg mindenféle ilyen, épp amivel foglalkozik abból, és nagyon sokszor kaptunk is. És nem tudtuk mire vélni. Volt úgy, hogy ez már a Mátyás Király utcai stúdióban volt, hogy azt hiszem volt több kiló apró sütemény valamilyen pékségtől, és akkor utána jöttünk rá, hogy ez az ő lobbyának köszönhető. Egy ilyen nagyon vicces figura volt, de amúgy eléggé hátrányos helyzetű ilyen, hát szerintem egy 60-as csóka volt akkoriban. És, az átlan ember, mondhatni. Így van, ő valamennyire hajléktalan is volt, tehát hogy erőteljesen ilyen szociálisan deprivált környezetből jött, és a Balázsnak azért volt mindig egy szociális missziója is ebben az egész dologgal, ezért ő így működött ebben a közösségben, úgyhogy szerintem ez volt a legizgalmasabb része
ennek a kontrollálatlan rádiósok jelenségnek. Például a hangkártyatolvajokat sem rúgtunk Igen, ilyen is volt. Ilyen is volt, hogy volt egy ilyen külső hangkártyánk, amit sokszor használtunk, főleg ilyen kitelepülésekkor, és akkor egyik nap eltűnt, és egyik műsorkészítőnk eladta a Pécsi vásárba. És élő adásban, de kifaggatva. Igen, és utána az volt a szankció, hogy Balázs fölhívta telefonon, hogy hát ő ezt így megvette. És akkor, hogy jöjjön be a rádióba, hogy erről beszélgessünk. És bejött, és akkor ott voltunk két műsorügyeletes, a Balázs, és akkor így egy élőadásban faggattuk, hogy miért csinálta ezt. És ő ilyen sűrűn bocsánatot kért, és végül is visszakerült a rádióhoz ez a hangkártya. Ezek mennyire vannak meg ezek a műsorok? Ezek visszahallgathatók archívumból bárhol? Szerintem igen. Ezeket így akkor ez valahol megvan nekem is, ez a hangkártyás történet. Meg akkoriban volt egy ilyen Ustream nevű szolgáltató, azt hiszem valami magyar fejlesztés volt, és mi sugároztunk képet is, és akkor az online adást a képpel lehetett követni, és ennek már biztos nincs meg az archívum, de arra határozottan emlékszem erre a jelenetre, hogy ülünk egy galéria közepén, 3 széken, és ez a vallatás ott történik. Úgyhogy... És én lefutottam otthonról egy 100 semmibe. Mert tudtam, hogy vicces. Igen, úgyhogy általában aki ránézett a rádióra, azért látta, hogy ki van benne a stúdióban, vagy hogy mi van a galériában kiállítás, és úgy azért így érdekesebb volt az egész történet, hogy követni lehetett ezt az egész bagást. Az előbb említetted azt, hogy alapvetően megváltoztak a médiafogyasztási, vagy ilyen tartalomfogyasztási szokásaink. Ezt már akkor is éreztétek el, mondjuk a 2010-es évek elején, illetve ez mennyiben változtatta meg mondjuk a rádióhoz, vagy a rádiónak a műsorait, felépítését, vagy bármit? Hát szerintem nagyon. Nem tudom, hogy mikor jött be ez a felhő alapú ilyen boom, de gyakorlatilag szerintem a zenehallgatási szokások változtak meg. Akkoriban is azért szerintem így a podcastek az egy jelentős ilyen tartalom volt, amit úgy fogyasztottak az emberek, de így a Spotify szerintem nagyon megváltoztatta az embereknek a zenéhez való viszonyulását, mert hogy tényleg nem keresnek, meg úgy nem hagyatkoznak másra, ilyen véleményvezérekre, hanem mindenki saját magának, vagy az algoritmusnak köszönhetően éli meg a zenéket, amit úgy szeretne. És ezzel szerintem teljesen megváltozott az, hogy sokkal ilyen nagyobb teret kapott az individualitás ebben a történetben, és kevésbé befogadóak az emberek arra, hogy na most akkor van egy valaki, akinek van egy, nem tudom, ízlése, vagy valamilyen szintű ő egy, nem tudom, határozott influencernek mondható egy bizonyos zenei közegben, vagy szubkultúrában, és úgy, mint régen ez a DJ kultúra. Ez szerintem most már teljesen megváltozott, pont amiatt, hogy mindenki most már a saját influencere, mindenki DJ, és saját maga szolgáltatja magának a tartalmakat, nem hagyatkozik másra, és szerintem ez így nagyon felerősödött így a 10-es évek végére. Most meg abszolút meghatározó, nem tudom, hogy ezt ti mennyire látjátok a Tilosba, vagy hogy összetudjátok-e hasonlítani a hallgatókat, vagy a hallgatók mennyiségét a mostani korszakkal, meg a, nem tudom, 10 évvel ezelőttivel. Hát hallgatószám az nálunk igazából nem nagyon változik, tehát ez a heti 30 000 ember hallgatja a Tilost FM-en, és ez ilyen napi 10 000-et jelent. Ebben olyan nagyon nagy változás nincsen, viszont így visszatérve arra, amit mondtál, tehát, hogy alapvetően az algoritmusok azok a pihe-puha párnát adják, hogy semmi kihívás nincsen, hiszen azt a zenét, azt a stílust adja nekem, amit szeretek. Nem fog semmi meglepő ilyetni. Nem lesz olyan, hogy felfigyelek valamire, hogy nem ismerek meg egy új stílust,
Mi erről már rengeteget szoktunk bent beszélgetni, és nekem van egy ilyen érzésem, hogy amennyire amikor bejött hívjuk így, hogy az on-demand, tehát hogy amikor itt te magad választod meg azt, hogy éppen milyen tartalmat fogyasztasz az adott pillanatban, akkor én médiakutató voltam, és akkor az volt, hogy azért nem fog megszűnni a szerkesztett tartalom soha, mert hogy az emberek lusták, és nem fognak letölteni, meg kiválasztani, meg elmenni a TK-ban, meg nem tudom én kiválasztani, hogy melyik film legyen, mert hogy ez sok idő, és néha az ember csak kikapcsolódásként be fogja kapcsolni a tévét és úgy nézni. Én meg azt gondolom, hogy most viszont meg már egy másik szintre értünk el, amelyikben tényleg rengeteg tartalomhoz hozzáférhetsz, de egy idő után unalmas lesz. Tehát, hogy az a fajta izgalom eltűnik az algoritmusos vagy saját magad által választott tartalomfogyasztásban, hogy megismerjél új dolgokat. Tehát, hogyha annól nem hallgattunk volna szerkesztett tartalmakat, akkor nem ismerjük meg a darembészt, nem ismerjük meg a nem tudom milyen zenei műfajt, vagy hogyha szöveges tartalomról van szó, akkor mondjuk nem jössz rá az, hogy valami baromira érdekel. Tehát mondjuk nekem ilyen volt mondjuk a Tilosban a Szokolébresztő, ami a hétfőn a Fecóéknak a műsora után van, és akkor, amikor bekapcsolva maradt, akkor rájöttem, hogy amúgy iszonyatosan érdekes dolgokat lehet az űrről, meg a űrrepülőgépekről, meg űrhajókról, meg bármiről beszélni, és ez egy iszonyatosan érdekes dolog, és soha nem tudtam volna meg, hogy ez engem érdekel, hogyha nincsen szerkesztett tartalom. Nem csak algoritmus dobálja. És ezért igazából szerintem ez lehet a reneszánsza alapvetően a szerkesztett tartalomnak, hogy megfelelő mennyiségű kíváncsi ember van-e még. Hát igen, amúgy azért a Periszkopnál túlnyomó rész zenei műsorok voltak a jellemzőek, de én is emlékszem még, hogy azért a közmédia, meg így a teljesen populáris rádiózás is egészen más élményt adott. Nyilván ez egész más egy gyerekkorban, vagy amikor kisebb voltam, akkor is még vannak ilyen emlékeim, hogy a Petőfi Rádiót hallgattuk, ahol rengeteg érdekes beszélgetős műsor ment, és ez azért úgy kihalt a kereskedelmiség miatt, ami így átvette az uralmat. Valószínűleg ez egy tök jó piacirés, vagy hát nem is tudom, ez most hülyeség, hogy piacit mondok ebben az egész dologban, de hogy valószínűleg ez egy olyan terep, ami egy ilyen közösségi rádiónak biztos, hogy egy izgalmas színfoltja lehet, mármint a hallgatóság szempontjából, hogy ott még vannak olyan tartalmak, amik nem kereskedelmi célokat szolgálnak. Én nem is tudom, hogy van-e amúgy így nem tudom, olyan szerkesztett hír, amit nem a MTI-től vásárolnak. És Pirosban. Igen. Mi saját magunk írjuk általában olyanokról, hogy a polipoknak felfedezték, hogy van olyan, hogy düböl dobálják egymást. De bocs, hogy beleszólok. Ja, nem szól. Nem baj. Na szóval, mert mondtad, hogy a zenei műfajok meg, hogy az emberek korlátozva vannak, vagy legalábbis a saját kis buborékokban vannak. A jó magam műsorának pont New Experience volt a címe, és a industriál zenére rátettem utána egy népzenét, aztán Coil Melvett, Björköt, stb. És mindig átvertem a haverjaimat is, hogy beharangoztam, hogy akkor ma ilyen britpoppal indítunk, persze pont az nem volt, és akkor aki odajött, hogy akkor britpop, az kapott helyette minden más zajokat, pont azért, hogy New Experience, hogy megmutassuk neki, hogy van ezen a buborékon kívül más is. Persze, hogy nem volt sikeres természetesen, de tehát a népnevelésnek biztos, hogy van létjogosultsága, csak az emberek tényleg, ahogy a barátunk is mondta, szovjet, hogy nincs igényük már erre. Tehát a rádióban én a szovjet műsorán kívül 2 vagy 3 ilyen kollega volt, aki profin csinálta, hogy még mellé csináltak blogot is, tehát neked volt ez még megvan a blogod?
csináltál blogot, és ilyen letölthető podcast jelleggel, vagy nem is tudom, hogy hogyan. Mi volt a címe? Hát meg amúgy a Csermanek Csabinak is a Csermanek Csabit lehetett volt. letölteni, a TLD-t lehetett, ugye a KHK, a Kornélét, illetve még a Super Soul, tehát a hip-hoposok, rühelem a hip-hopot, de a Super Soul az annyira jól megcsinálták, aki azóta az egyik világhírű, vagy Magyarországon világhírű lett a DJ Venom, ugye a halott pénznek a tekerő embere, hogy ő is ugye a Periszkópból indul, de eljártak Pestre ilyen partikra, és tényleg a Dózi meg a Venom azok annyira profin, mint hogyha egy kereskedelmi rádiót hallgattál volna. Jobb volt, mint a tilos, csak mondom. Szóval nagyon, nagyon profin interjúkat, angolul, magyarra, stb. Tehát ezeket a külföldi, nem tudom milyen sztárokat a Pecsábaítottam ott, meginterjúvolták, és teljesen profin csináltak, és már csak az élmény miatt hallgattam, hogy egy underground zenekarokat profin tudnak interjúvolni. Ja, mi történt, amikor lekapcsolták az FM-et? A társasággal, a közösséggel milyen hatása volt? Az jó kérdés, hogy ez eredményezte a végét az egész rádiónak. Valószínűleg azért a hely az egy meghatározó szempont. Én is nagyon szívesen jártam a Tilosba, amikor a Kultiba volt, és a Heinrich udvarban egyszer voltam. Szóval valószínűleg ez ugyanaz közrejátszik, hogy a műsorkészítő akkor megy be szívesen, hogyha van egy tök jó hely, ahova be lehet menni. Frekventált helyen van, és szerintem egy idő után, mivel nem volt hely, ezért adta magát, hogy akkor nem küldenek konzervműsorokat a műsorkészítők. És szerintem ez lett igazából a vége, nem is a frekvencia, hogy láttuk, hogy annyira már nincs érdeklődés. Meg azért Pécsnek van egy ilyen jellemző vonása, hogy innen elmennek az emberek. És ez valószínűleg erre a közösségre is jellemző volt, hogy mivel nincs nagyon munkalehetőség, vagy külföldre, vagy Budapestre távoztak, és akkor így az új generációkat nem igazán érdekelte ez a forma, ez a műsorkészítés, meg rádiózás, meg közösségi rádiózás. Egészen mostanáig úgy tűnik, de majd kíváncsi leszek. Na és akkor beszéljünk egy kicsit a jelenről. Ugye Balázs azóta is ott van, és ő így lehet mondani ezt, hogy ő a lelke rádiónak, és mellette pedig becsatlakoztak fiatal egyetemisták, ugye jól tudom? Így van, amúgy úgy tudom, hogy órai kurzus keretében ez, mint rádiózás, ez egy meghirdetett tantárgy, és egy ideig működött, most is azt hiszem, hogy föl lehet venni művészeti karon, de hogy mostanra jutottak el oda szerintem ilyen emberek, hogy aktívan próbálják is újraéleszteni. Fölélesztették a régi ilyen Facebook csoportot, meg előszedtek ilyen régi dolgokat. Eraz nevét is azért így megemlíteném. De az Eraz nem volt önkéntes? Vagy ő nem kapott fizetést? De igen, az Erasmusnak is volt ilyen műsorügyeletesi, Ferenci Erasmusról van szó, igen. És ő ugyanúgy az egyetemen, mint ilyen informatikai segéd most ott dolgozik, és szerintem valószínűleg ezeknek az embereknek az inspirációja hozta azt, hogy azért elkezdtek érdeklődni a mostani hallgatók az iránt, hogy akkor most ők elkezdenek szervezni rádiós eseményeket, de kicsit úgy látom, hogy talán az események oldaláról fogják meg az egészet, ami így kevésbé a virtuális, meg éteres. Aztán most majd kiderül, hogy ez mennyire tartható, vagy összefogható az egész dolog. De személy szerint mikor hagytad abba a periszkópos időszakodat, vagy mikor lett vége a periszkópos időszakodnak? És miért? Szerintem a stúdió megszűnésével, a Király utcai stúdió megszűnésével, az 2010 vagy 11-2 körül volt. Hát én úgy voltam vele, hogy én mindig hanglemezeket cipeltem a műsorba, és nekem ez egy ilyen tök jó dolog volt, hogy lejátszhatom az új lemezeket az aktuális héten, és valahol így kikoptak mellőlem azok az emberek, akikkel úgy bementem. Nyilván elhagyták a várost, főleg ez volt az indok, meg hát megszűnt a hely, ugye. Tehát volt erről egy csomó ilyen beszélgetés, meg értekezés, hogy mit csináljunk, mit kezdjünk újra. Aztán így az érdeklődés is alább hagyott, úgyhogy szerintem ez egy valószínűleg
többdimenziós dolog, hogy miért lett vége. Én is akkor szálltam ki, amikor már nem volt fizikailag helye ennek az egész rádiónak. Hallgattad még utána a rádiót? Hát bevallom, nem. Nagyon sok évig az archívumok lejátszása történt, és szerintem most is azt hiszem van egy ilyen stream, ahol az archívumokat játsszuk be. Úgyhogy nem. Én akkoriban követtem, amikor aktív voltam, gyakran betelefonáltam a keresztény műsorba. Szerintem a Geli Balinak állandó betelefonálója voltam, aki ilyen, tényleg egy ilyen nagyon furcsa, keményvonalas keresztény műsort prezentált, meg beszoktam menni másokhoz, akik ilyen hasonlóan lemezező kollégák, és akkor az egy ilyen happening volt, hogy akkor gyere be a műsoromba, és akkor ott így nyilván ez egy ilyen közösségi élmény volt inkább. Szóval szerintem a közösség volt az, ami szertefoszlott. Ugye a Periszkópnak a mostani műsora az tényleg alapvetően zenei, és hát eszméletlen széles spektrumon van. Emellett még vannak ugye hangjátékok. Körülbelül szerintem így ezek azok, amik lefedik az időnek a nagy részét. Lehet-e arról tudni, hogy esetleg ez fog-e változni a jövőben, hogyha esetleg FM-mel indul? Erről tudtok-e valamit? Hát ez jó kérdés, hogy azok az emberek, akik tényleg bejöttek és verseket olvastak föl, például Andrea műsorára, nem tudom, emlékszel-e, anyukája hallgatta. Volt egy költőnő, és jó magam, ugye könyves voltat viszek. Mindig megkérdezte, hogy milyennek a versei. Szerintem tényleg jók voltak, de ez a lelkes, nevezzük így kritikusan. Szép, jó és lelkes, kedves hölgy volt. Lelkesen olvasta minden héten az újabb és újabb 20-30 verseit. És én is bíztattam őt. Tehát, de amúgy a Balázs is mondta, hogy tényleg a rádió az inkább egy ilyen közösségi pont volt. A zene, meg ami ment kifel, az volt a másodlagos. Tehát nem is az Apácz utcai stúdió, hanem a Közelítés galéria, tehát a Mátyás Király utcai hely az egy ilyen tényleg, nem mondom, hogy legendás, de inkább nevezzük magunkat kultikus helynek, hogy az egy, tehát új látásmód fúzió, szilveszteri állófogadás, az, mit mondjak neked, 4-szer lejátszották ugyanazt a nótát, és hajnal 2-kor még mindig a boldog új évet kívántunk egymásnak. Szóval és évőben ment ki persze a koncert, este 10-től hajnal 2-ig kb. Szóval az egy gyönyörű hely volt. Szóval tehát válaszolva a kérdésed, én nem látom jönni ezt, hogy azok az emberek, akiknek volt valamennyien exhibicionista hajlamuk, azok szerintem nem a rádióba élik ki ezeket a dolgokat, hanem valami más platformon. Instagramon. Akár, igen. Igen, de azért az Instagram meg ezek azok nem a kreativitás, vagy a zenei kreativitás, vagy a verbális kreativitásnak a helyei. Tehát, hogy de mindegy. Mit gondolsz különben magáról a rádióról, hogy ez mennyire túlhaladott dolog, vagy mennyire van még erre különben szükség? Hát ez is egy jó kérdés, igen, mert hogy azért megváltozott nekünk is szerintem így az inger küszöbünk itt az audio, meg az audiovizuális ingerek szempontjából, és szerintem most már ez kevés valószínűleg. Tehát az, hogyha valaki szeretne valami élményt, akkor az becsatlakozik egy live streambe, ahol van mellette egy vizuális tartalom is. Tehát kell a kamera ahhoz, hogy két ember beszéljen? Én azt hiszem, hogy valószínűleg a Z generációnak már ez egy ilyen nagyon, nagyon sovány jelenség, hogy jön egy hang valahonnan. Valószínűleg így a környezetünkből is jöhet ez az egész igény, hogy ez, meg hát a rádió maga egy ilyen meghaladott formátum lett, én azt gondolom. Mint közösségformáló erő lehet, hogy működőképes még, de egy a hallgatóság szempontjából szerintem ez most már így kevés. Én is visszakérdezhetek? Tehát például most nem akarok úgymond a zsebetekben turkálni, mint a tilos, de például, mint ahogy Balázs is mondta, tehát a Periszkóp inkább tényleg egy közösségi élmény volt. Tehát nekem még mind a mai napig tartok egy olyan az 50-60 emberből egy 10-zel még napi vagy heti kapcsolatot, tehát összefutunk,
egymás beszélünk, csetelünk, stb. Mikor mire van szükségünk. De a lényeg, hogy én azt veszem észre pont, hogy a rádió létjogosultsága, tehát a tilos is szerintem azért a parti jobban pörög nálatok, vagy ilyesmi, de például ott a klubrádió, ha már lehet így politizálni egy picit, hogy ő nekik meg ez tényleg egy ilyen gyakorlatilag nem hiszem, hogy ők forradalmat fognak tudni csinálni, vagy rendszert váltani, hiába egy ellenzéki, meg más. És a rádióknak manapság már tényleg csak a nép butítása a célja, tehát magyarul valamilyen szinten ilyen propaganda, meg minden, és a tilost is azért hagyják még élni, hogy meg tudják mutatni, hogy na, van egy ellenzéki rádió, és ki tudja, hogy nálatok is pöröget, tehát hogyha most bért és fizetést kéne osztanotok, mint a klubrádió, ugye bért és fizetést oszt, és az emberek összedobják a pénzt, mert de azt is már csak a nyugdíjasok tartják el, hogy nem tudom, ilyen 100 milliókért kalapoznak a frekvencia engedélyre, de akkor inkább visszatenném a kérdést, hogy szerinted szükség van-e még rádióra, vagy miért van szükség rádióra? Mármint, hogy FM-ben. Az, hogy ők is ugye már csak az éter, vagy a online megy a klubrádió például. Igen, ez egy jó igen. példa. Szerintem ez egy... Igen, mert ugye maga az, hogy miért van szükség szerkesztett tartalomra, azt elmondtam. Az FM az egy nagyon jó kérdés. Az FM-nek van egy olyan érzés kapcsolódik hozzá, hogy az bárki számára bármikor elérhető. Tehát, hogy az, amihez nem kell, hogy legyen mobiltelefonod, internet előfizetésed, az ott van az éterben, és az bárki foghatja. Tehát ennek van egy ilyen, mint egy közjó, amihez jogod van hozzájutni. Erről különben házon belül egy csomószor van vita nálunk. Főleg most ugye másfél évvel ezelőtt, amikor a frekvencia pályázatot leadtuk, vagy lehet, hogy az már régebben volt, nem tudom, lehet, hogy 3 éve, mindegy, hogy ezt akarjuk csinálni azzal a rengeteg megkötéssel, amit a hatóság mondjuk így ránk testál, és hogy ettől maradhat-e a tilos rádió az, ami akar lenni. Nálunk ugye 2 fontos dolog az, hogy szabad és független tilos rádió, és hogy tudunk-e szabadok és függetlenek maradni ilyen megkötések mellett. És végül a közgyűlésen úgy szavaztak a műsorkészítők, mármint aki eljött abból a 400 műsorkészítőből, hogy adjuk be a frekvencia pályázatot, és fontosabb az, hogy legyen egy ilyen ingyenes platform, és ennek a jelképe igazából. Azt hiszem, hogy ez inkább jelkép különben, mint a valóság. Tehát végül is akkor te is elismered, hogy a társadalomnak ki tudja, hogy mekkora szegmense, tehát ez nem egy mérhető szegmens, de valljuk be őszintén, hogy egy eléggé szűk réteg az, aki egy FM rádiót így bekapcsolja kis szokolt. Hát mondom, most jelenleg, tehát az NMHH mérései alapján ez heti 30 000 ember, aki a tilost hallgatja. Az szép. Igen, itt is a Periszkóp, amíg sugárzott FM-en, ez egy kérdés volt, hogy ki az, aki FM-en hallgatja, és voltak ilyen visszajelzések, hogy mivel csak egy 1,5 kilométeres sugarú kör, valószínűleg a rádióban az autórádió az, ami a legfrekventáltabb, és a taxisok, és volt is ilyen, hogy én is, amikor egy buliból mentem haza, rákérdeztem, hogy hallgatja ezt a bizonyos frekvenciát. Azt hiszem 97.5 volt, ha minden igaz. 97.1, így van. És mindig az a válasz jött, hogy Atya, Úristen, dehogy hallgatom, hát mik vannak azon a frekvencián, csak azt ne. Úgyhogy, de akkor volt feedback, meg lehetett ezt abszolút így, ha nagyon akartad, akkor tudtad hallgatni. De most már nem tudom, hogy tényleg azon kívül, hogy valaki esetleg ilyen munka közben időtöltésből abból a 1,5 kilométeres sugarú körből épp ott hallgatja, hát ez alapból egy nagyon elenyésző célközönség. De nyilván ez a tilosnál egész más, mert ott azért nagyon nagy, nem tudom, közönséget fed le ez, vagy lehetőséget a hallgatók elérésére. Azért ott egész más ez a történet. Persze, tehát, hogy ugye itt azért alapvetően tényleg én is azt gondolom, hogy én például szerintem nem tudom, mikor hallgattam FM-en utoljára tilost.
Ugye nem nagyon szoktam, nem városban, nem autózon, hogyha meg máshol hallgatom, akkor meg a legegyszerűbb könyvben a mobil applikáción keresztül, vagy bármi máson keresztül hallgatni, szóval az a leggyorsabb, de különben mivel általában van amilyen legalább egy, de inkább 3 darab tilos, van amilyen cucc van rajtam, ezért hogyha taxissal találkozom, akkor azért csomószor szokták mondani, hogy általában jó zenék vannak, de a múltkor volt egy borzalom. Hát ez tök jó ez a feedback, hogyha ez így létezik, vagy akkor tényleg, akkor igazából a taxisoknak csináljátok az FM-et? Igen, főleg az übereseknek. Egy kicsit átadnám a mikrofont, kérdezzetek. Akkor nekem még az lenne a kérdésem, hogy egy picit erre az FM-re visszatérve, mármint hogyha visszamegy a periszkóp az FM-re, szerinted ez elindíthat egy olyan dolgot, hogy újra egy picit ilyen pezsgőbb közösségi élet lesz a rádió környékén, ezt egy kicsit így összehúzza, és akkor ezzel egy picit párhuzamosan, ugye, hogy most Pécsen azért vannak tök érdekes podcastok, amik mennek, és hogy ez valahogy ez így össze tud-e egy helyre így konvergálódni ezek a tartalmak, vagy inkább marad ez a ilyen fragmentált. Hát ez egy jó kérdés. Tartalom. Nem tudom, hogy olyan szinten változik ez szerintem, meg annyira gyorsan. Egy az, hogy ilyen információs fogyasztási szokások, meg tényleg nem tudom, így a médiának a különböző jelenléte, hogy ezt szerintem teljesen nem lehet megjósolni. Valószínűleg tök jó lett volna, hogyha eljön valaki abból a csapatból, akik most újra élesztik ezt az egész rádiós dolgot, hogy nekik mi a motivációjuk ebben. Én azt veszem észre, hogy inkább a közösségi jelleg. Tehát nem az, hogy akkor most lesz-e frekvencia, vagy nem, mert ők abszolút online emberek már. Szóval ez lehet, hogy csak tényleg egy ilyen 30 vagy 40 pluszos, vagy 50 pluszos korosztálynak jelent valamit, hogy akkor analóg frekvencia. Úgyhogy szerintem ez így már így nem tud visszajönni. Vagy max valami olyan világégés után, ahol nincsen, nem tudom, számítógép, vagy valami hasonló dolog. Múltkor bekapcsoltam egy régi rádiómat, amin még van hosszú hullám, hogyha emlékszek, ugye van az FM, tehát nem is a középhullám, ugye, akkor az ultrarövid hullám, meg a hosszú hullám, és a hosszú hullámnak... 540-en a Kossuth. Igen, de a hosszú hullám, nem, ugye a Kossuth az ugye a sima középhullámon volt, de a hosszú hullámon meg ilyen Afrikától kezdve, tehát tényleg a világ másik oldalát tudod fogni, amit most már online is csináltak egy ilyen applikációt, hogy különböző rádióadók és világ minden részéről, és ez tök érdekes, hogy rájöttem, hogy baszki, gyerekkoromban ilyen úgymond népzenéket, tehát ilyen mindenféle, nem délszláv, hanem ilyen, nem is tudom, valami bantu, vagy ilyen fergetem, a világ másik oldaláról levő, meg ausztrál, meg ilyen rádiókat. Néha-néha így tekergettem hosszú hullámú készüléket, és belehallgattam, és lekötött. De kb. Egy fél órát, mert utána meg így recsegett, ropogott. Tehát remélem, hogy most csak arra akartam utalni, hogy ez az FM, ez majd stabil lesz, és szépen fog szólni. És nem ropog, mert hozzászoktunk, hogy benyomod a neten, és akkor szép és tiszta, meg Dolbyban, meg minden. Jó. Van-e még valakinek kérdése? Vagy maradjon a recsegésmentes adást kívánunk a Periszkóp Rádiónak. Menjetek el a szülidnapi eseményre, május 16-án. És akkor mindenkinek jó szórakozást kívánok az estéhez. Köszi. Köszi.